Na hello, hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit újabb streambe. Ugyebár volt egy, nem is tudom, 2 óra felkezdtem egyet csak úgy, hogy chillelősbe, aztán, hát most meg megint. Úgyhogy üdvözlök mindenkit, szép estét mindenkinek, úgyhogy megint ahogyan szokásosan, most megint kis beszélgetés, ráhangolódós a streamre. Be is kapcsoltam egy kis zenét hozzá. Úgyhogy hát most addig kicsit beszélgetünk, ismerkedünk, visszaszokunk. Nagy kihagyás van mögöttünk. Úgyhogy hát arra gondoltam, hogy kis beszélgetés az elejére nem állt. Úgyhogy meséljetek, mi újság van, hogy telt a napotok. Mondjuk igen, fél perces késletetés van, úgyhogy most kicsit várás van, úgyhogy itt a válaszokra már aki igazából. Most többen vagyunk, mint voltunk, úgyhogy inkább mesélek én. Úgyhogy hát így az utóbbi időből, hogy lemaradtak a streamek, meg bármi inaktivitás. Hát eléggé nehéz dolgokon voltam. Mármint úgy értve, hogy na, már dolgozok egyrészt teljes állásban, meg mellette volt a suli. Úgyhogy meg az a kettő, az együtt nem ment így a streameléssel, úgyhogy meg mindennel, meg a gépem se volt olyan hű, de nagyon király, úgyhogy hát azóta lett egy kicsit, vettem egy új videokártyát, úgyhogy még azóta kéne egy másik processzor, meg alaplap, úgyhogy van még mit, de már jobb, mint volt. Tehát már tehát a régi kártyámmal, ez a intermission cuccli, az laggolt. Most nem. Nem laggol, se úgy, hogy még streamelek és meg közben játszok. Mert okés, hogy csak hogy így van és kész. De most sokkal jobb. Hát azóta nem történt túl sok. Na jó van, mindjárt akkor kezdünk szépen. Kis chillesbe ráhangolodunk minden. Én is nyújtózkodok egyet, meg behoztam egy kis sütsit, úgyhogy iszok és mindjárt kezdünk. Aztán nem tudom teljesen pontosan, hogy csak Vampyr lesz-e vagy sem. Jelen álláspont szerint még úgy látom, hogy Vampyr, attól függ, hogy mennyire tetszik, vagy mennyire tudjuk tolni. Majd még nézek még más közben, lehet, hogy majd a végén Forti, vagy nem tudom. Majd ahogyan lesz. Úgyhogy még vagy 2 percet. 10. percnél utána indítom. Asus TUF Gaming RTX 360 V2 OC 12 kártya videókarim van és minden laggol. Na azzal az a baj, amúgy az kurva jó kártya, jobb mint az enyém, mert az enyém 350 8 gigás. Tehát a T-nek a butítottja. De azzal az a gond szerintem, vagy nem tudja kihajtani rendesen, mert a processzor, mert a processzor meg az alaplap. Nekem az a bajom, hogy az én videókártyám az sokkal erősebb, mint az a kettő együtt. És ezért butítja magát, és nem tudja jól beállítani magát. Tehát hogyha a processzor kihajtja, az hajtja ki a videókártyát. Hogyha a videókártyát nem tudja kihajtani, és a processzor meg 100%-on pörög, akkor az úgy gatya. Nekem is így van a pár játéknál, a Warzone-nál például most jelenleg. Én nem akarok lefásztani a Fortival, csak az a baj, hogy
hogy butítja, már mennék én Minecraftot is. Csak a kártya butítja nem a processzor butítja a kártyát, és ezzel a kártya teljesen ki van, vagy a processzor ki van hajtva teljesen, és ezért laggol a Minecraft. Jó van, majd küldjed. Közben nézem, hogy lehet ez. Még nem is olyan kicsi ott ez a chat. Én szépen oda. Arra tettem. Jó. Nem tudom, igazából annyira nem értek, csak azt tudom, hogyha a kártya Ryzen R5 3600-as. Mindjárt rákeresek, mert már nekem is Ryzen lesz. Az biztos, csak az még nem fix, hogy mi. Rákeresek. 3600 GHz-es. Igen. Amúgy ez jó lenne. Jó, csak nem tudom, az alaplapod milyen? Mert még az is fontos még hozzá. Igazából én nem akarok annyira nagy tanácsot adni, igazából én csak az én személyes dolgomat meséltem, hogy én hogy járok most a gépemmel. Úgyhogy én nem annyira nagy szakértő vagyok. Megvannak így pár alapok, de túl nagy szakértő nem vagyok, és utóbbi időben apámmal ezt beszéltük. Ő jobban ért hozzá, és akkor azért csináljuk úgy, hogy veszünk új procit. Azaz, ROG Strix. Na, arra még rákeresek. Asus ROG Strix B4 Game 2. De se olyan rossz kártya. Akkor nem vágom. Gondolom minden full extra. Az alaplap is amúgy eléggé franyó, meg a is. Kártya meg az meg főleg. Proci is. Ott szerintem inkább beállítási problémák lesznek, vagy nem tudom, mert vagy pedig driver vagy beállítási probléma. Ugye a játékon belül, vagy pedig a driverek, hogy nem annyira kompatibilisek. Még azokat is tudom még talán még hozzá, amik úgy eszembe jutottak most így per pill, hogy ezek is lehetnek. Na, viszont akkor kezdjünk neki, szépen, ezt addig így elhalkítom, át a játékba, súty. Itt is vagyok, elméleti síkon, elég sok pénz van ebben a szépségben, nem tudom, majd megnézem. Hát alapból az a kártya már 250 000, nem 300 000 vagy valami ilyesmi. Mindjárt meglátjuk, látom a streambe, látszódik látszódik a játék. Nagyon király. Kikapcsoltam a zenét. Voice. Na. Így, remélhetőleg jó lesz. Meg majd minden szuper. Ingyenes támogatást azt ott fent tudtok majd a Lootsnál, hogyha gondoljátok, ezzel is tudtok, de amúgy azzal is tudtok támogatni, hogy csak itt vagytok, vagy lájkoltok, feliratkoztok, úgyhogy csak ennyivel is elég igazából, meg a Loots. Tehát amúgy is nincs egy donation, meg most nem látom még szükségesnek, úgyhogy kb. 3-4K-val fut a játék, ha live-ot nyomok, FPS droppon van. Hát szerintem beállítási problémák lesznek, meg vagy pedig driver, mert hogy vagy pedig tedd át a kártyára, figyelj, nem tudom, hogy szerintem neked proszim van a proszim van a stream, úgyhogy tedd át kártyára, én is arról streamelek most. Most a kártya viszi a streamet, meg alapból itt a játék. Na, jó van, akkor srácok, lányok, akkor elkezdjük a Vampyrt. New game. Story mode, normal mode, hardcore. Nem megyünk ennyire, megyünk szépen a történeten.
remélhetőleg minden szuper lesz. És nem fogja az egészet azt csinálni, hogy... Várjunk csak. Nézzük csak így. És oldalra tettem. 12 dreams for the Red Queen under crown of stone. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner. 1 prayer for the summoned, called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. Nem baj, jó lesz így, sztoriba megyünk. As old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Szupsi volt. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. Na, akkor mindjárt veszek feljebb. Na, várjunk csak. Felveszem így. Voice. Így alapból felveszem. Meg akkor itt, hát asztalban meg fel van ülve teljesen, akkor itt kéne nekem. I still hear voices in my head every night. Nem tudom, majd szóljatok megint, hogyha valami nem jó. Most hangosabbra vettem és lejjebb vettem a fejhallgatón. Hogy nektek jobb legyen, nekem meg halkabb egy kicsit. Hát igen, átváltoztatta az illető vampírra, aztán kirakták oda a hullott temetőbe, és hát a kupacba, mert azt hitték meghalt. Úgyhogy, és mégsem. Na. Most jó van csak? Szerinted? Azért a többiek is mondhatják nyugodtan. Vér. Felszívja orva 2 csíkkal még hozzá. Jonathan, nagyon szomjas. Effel elkezdünk vele beszélgetni, és egyszer csak kiszíja a nyakát. Fogd vissza magad, Jonathan! Azonnal! Uralkodj magadon! Asszonyod van itt. Nézzétek, hát nem becsülte meg.
kiszíja a nyakát. Amúgy azért szeretem ezt a játékot, mert amint megláttam, Mary! ott van, hát ott a neve, hát ahogy beszél. Mary! De azért szeretem ezt a játékot, mert a régi időkből van, tehát Abraham Lincoln idejébe kb. 17.-18. század. Kb. És annyira bírom ezt a stílust, tehát ezt a régit, a vampírokat is alapból imádom, úgyhogy... Ott van, amúgy is. Ancsa, látod. Jonathan. Hogy mondjam akkor? Jó lesz. Ő Jonathan. Én elneveztem így, úgyhogy... Resident Evil Village-re, hát... Azt olyan is láttam, úgyhogy ennyire nem tudom betálni, nem akartam túl spoilerezni magamnak. Majd lesz amúgy Resident Evil 2 remake-elés gameplay, úgy, hogy magyarítva van. Minden is. Hát ahogyan láthattátok, lehet a többi streamerni, én is el akarom kezdeni. Kaptunk egy olyan lövést. Speedo. Hagyjatok békén. Ja jó, azért nem maradt meg, mert nem így lesz később. Jaj, menj már innen! Hello. Még az irányítás az még nagyon fura. What's going on? Oh, Mary. What have I done? What's all this about? Vagy csak ide. Most már van a csatén. I can defend myself. Szítkaszabalom őket. Who are you? Gyere! Stay back! Sorry, but you left me no choice. Még szokni kell, szóval a kontrollal fókuszálunk egy ellenségre, ugyanúgy, mint a Dark Souls, vagy bármilyen ilyen Souls játék. Gyere csak ide! Gyere akkor! Ó! Bátya nagyon aprít. Így belementem a tűzbe, menj már innen. Tudod kit lője. Gyere csak ide. Úgy kell kimenni. F. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech! Please, listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's name? I'll do the rest of the job. Just leave me. Na, ő megmenekült a francba. The sun. It feels like it's burning me to the bone. Aha, tehát hogyha megéget minket a nap, akkor ennyivel lejjebb lesz az HP-nk. Gyere ide! Zsaki! Tiszta 8 kár van. Is anybody there? What is this place? The place seems abandoned. I should be safe enough here. Na nézzük. Az kicsoda.
Jaj, nem az asszonya, jaj! Nem az asszonya, hanem a izé... A húga. Mary, I'm sorry. De basszus. Whoever did this to us, I will find them. Az amit te tetted, de... Na. Ne is törődjetek vele. Hát csak ide. Nézzük csak, ez micsoda. Fire and Sun. Hát ez most így kedvem már elolvasni. De ez a weakness, tehát a vampiroknak a izéje, a gyengéje. A tűz és a nap. Azt írta le olyan hosszan, de így én vágom ennyiből is. Hogy mi a helyzet. Bottle of alcohol. Egy üveg alkohol. Mi van még itt? Jó. Ó. Igen, itt felfedezi, hogy... Igen, hogy megharapták. Who goes there? Who's there? Are you referring to me? Na, itt csókolt a nyakon, aztán azóta ilyen állapotban van Csóri, Jonathan. I still have so much to accomplish. Kapta neki rendesen. Kapta, halt majdnem. I still have so much left that needs doing. Shillings, kis centesek. Na, itt viszont főbelövés volt a téma, meg a képletnek a belövése. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now there's time. I Igen, can ő save him. Ő egy orvos. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Valami olyasmi. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. No, it never got easy. Na most már van egy revonk is. Nagyon király. Level 2-es. 56 damage. Szupcsi. Van még? Igen. Bloody Diary. Ez mihez is rakta? Ez csak egy izé kis könyvecske. Ezt most nem annyira szeretném elolvasni. Túl hosszú lenne most Verpil. Itt a map. Vagyok. Custom marker. Na jó van. Nyomjunk egy GN-t. This makes no sense. None of it. No sense at all. It's a nightmare. Hát én se hinném el, hogyha ez történt-e. Az biztos. Még nem próbálta, alszik. De vajon tényleg egy álom lesz-e? So be it. Biztos nem amúgy. Az úgy nem sem ezt a alszik. Rational thinking only. Bum. Leadtam az első lövést.
From here to eternity. Nice. Hát ez a Vampyr. Eddig. Na hoppá. Egy pillanat. Egy telefonhívás. Na, egy kis türelmet. Mindjárt érkezem. Csak havernak kiviszem a napszemegét, itt hagyta, úgyhogy egy kis pillanat. Na, itt is vagyok. Visszatértem. A zene az hangos, akkor azt leveszem 3-asra. Mármint a játéknak? Hát csak. Na, hát levettem 3-asra. Na. És mindjárt rádöbben, hogy mégsem volt álom, aminek azt hitte. Jól kivérezte magát. This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is, as mad as the moon, contains blinding sunlight into a glowing reflection. Na most kell kiválasztani az Evolution-t. Azt mondja, hide all the bets, out of you the evolve and rest. Ott lehet evolválni. Fejlődni, más néven. Spend experience point to level up and improve your vampiric skills. Na, szuper.
Az első nem más, mint hogy 200 HP-nk lesz, úgyhogy más nem tudunk. Így. 200 HP, fasza. És ennyit szereztünk még eddig, úgyhogy nagyon fincsi. Ja, aha, még itt még tudunk. Crafts, Blood Spear, Shadow Mist. Jó lesz ez. Nem tudok, hogy már csak 110 van. Így jó. Ennyi. Amúgy így jó. Ez Ancsa stream jelenleg most. Az igaz, hogy nem olyan sok minden ment, de csak jó lehet. Voice in my head. Mission update. Azt mondja, hogy jussak el a nyugati bankhoz. Ugye a North az. Main quest. Okés. If I'm Na. not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have Ez mi become. volt? Na, biztos a szél, meg mit tudom én. Ezek. Na, szuper, okés. Akkor. Aha! Jó, el kell innen tűnni. These people want me dead. I need to leave now. Ajjaj! Ajjaj! Nagyon jönnek. F! Aha. Az úgy nem semmi. My head's spinning. Új, várj, ide be kell jönni. I cannot enter. Ja, ide nem tudunk. Ez is biztos. Ja, ez meg innen jöttünk, ha hülye vagyok. Futi, futi. Ez micsoda? Use stack. Offhand weapons. Kulcs minden. Tatyómat hadd nézzem. Weapon. Aha. Jaj, ez a karó. Ez meg a... Revo, na. Csak eszembe jutott. Igen, ezzel meg... Aha, jó. Okés. Szuper. Ezek megvannak. I'm still in Southwark. I must reach the... Jó, aztán, na nézzük. Jobb klik. Go back home. És akkor ott tudom utána... The strength I never Utána tudok 1-es, 2-es. Aha. Amúgy milyen jó, hogy megvárják, hogy kiszívom még talán a lelkét is. Gyere csak ide, még egyszer. Ja, hát már nélem a játékot. Gyere csak ide. Every fiber of my being is a fire. My strength. My reflexes. Common handle part. Az, jaj, ezt akartam. Human anymore. Elrontottam megint. Part of handle can be used as simple common handle for any melee weapon. Hát, ez most nem a machetéhez van, az biztos. Van még itt valami. Na tehát ezért szeretem, hogy ez a régi, ez a sötét, ez a 18. százados mindenség, 18-19. század. És annyira feelinges, tehát nekem annyira tetszik. És fun fact, vagy nem fun fact, ezzel a játékkal még soha nem játszottam. Tehát mindig csak volt, mindig csak nézegettem videót, de úgy, hogy Neszlájnak néztem meg szerintem 1-2 részét, ahol még szerintem itt nem is járt, vagy járt, az fix, csak
Már elfelejtettem, tehát olyan, mintha nem is lett volna. Közben ez egy karanténos kiírás. Úgyhogy... ez az első ilyen játékom ezzel. Így játszok. Azt mondja, hogy... Your king and country need you. Doborzós. És ez is ugyanaz. Toborzásos cucli. My poor sister. If only I had controlled my need for blood. Mary, someone will pay for. Meg fog fizetni az igen, amelyik tette velünk. Zárva. Várjál. És mi van, hogyha én így... Ezt nem tudok. Jó, azt hittem pedig be tudom így csapni az ajtót. I can't believe I'm doing this. Hát na, megszomjaztam. It's locked, all right. Gumibugyó szörpre. Megszomjaztam, de nagyon. Aha, júj. Ja, itt igen, át tudok is suhanni, jól van. Megijedtem, hogy akkorat kell ugranom. I can now control it. Nincs semmi. Hát csak ide. Hú vagy. Itt vagy még, gyere ide. Itt van, gyere ide. Hát, neked gatya. This is despicable. What will London have to say to me? Igen, méghozzá az London is. Még feelingesebb. Na. Itt mi van? Még kis pénz. Limehouse Dock. Na nézzük. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? Kis voltest. Ez is kapta nyakba. Ki lesz szívva a nyaka, de még hátba is lett leüve. The man has been drained of all blood. But I can still smell the scent of it. I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant. Na. V-vel. V-vel tudunk nyomokat követni. Mint ahogyan az elején voltunk, amikor a kupacon voltunk. Ide. De azért szétnézek mindenhol, mert sose lehet tudni, hogy mit rejteget nekünk a játék. Hát itt nem rejteget semmit, az biztos. Meg itt se. Még erre is elnézek azért. Nem tudunk menni. Körül van kerítve itt. Itt mi a helyzet? Ezzel még azért el lehet itt jönni ahhoz képest, hogy nem erre van. Na ugye? Voltak itt azért dolgok. Nem lesz úgyse vérnyom úgy. Jaj, oda nem tudok átmenni. És itt is még pénz, hát látjátok, hát mennyire jó dolgunk van. Eltévedjek. Itt nem nehéz eltévedni. Jó, követem ezt így erre. Nem erre volt? Erre. Oda felment. Na jó van. Olyan fura, hogy az F-fel kell. Hideout. You just found a new hideout where you can spend your XP while resting or craft item or
At the bench. Workbench. Na. Egy újabb helyet találtunk, ahol le tudunk tanyázni, meg az XP-ket cuccolni. Mindenbe újra töltünk. Lecuccolni, craftolni, meg pihenni. Úgyhogy most lepihenünk. Body. Több. Bite. Még több damage. Blood capacity. Lehet, hogy ezt kéne. Ha tudom. És tudtam. Jó, király. És tovább nem tudok. Tehát gyorsabb regeneráció az szuper lesz. Confirm. És akkor 4-esek vagyunk. Na. Szuper. Nem tudom, megint újra teltem. Az egy nagy kérdés lenne. Jön ezzel. Details, de én használni szeretném. Na mindegy. Jó, na, igen. És oda megyünk. Oh. Azt mondja, hogy turn off page of a diary. Ez egy random kis levelecske. Igen, Sabrina Cavendish. Citizen hints. Ja, ezekben vannak. As a vampire, you need human blood to evolve the quality bar in. Unlock hints, increase the amount XP. Tehát neki kell a cuccait összegyűjteni? Tehát az ilyen kis hintjeit, hogy utána meg több XP-t, meg mindent. Ó, itt vannak bent. At last, a little life. Ő az, Sabrina. Beszélek vele már. Hello, sir. Are you all right? Is there any way I can help you? I don't know. Maybe you could just talk to me. Maybe you prefer to speak with Tom then. He's more agreeable talking to strangers. I just want to talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of. I only see one customer. Oh. Well, yeah, of course. I mean, I best check on them. Jó van. Mindent What's going on kikérdezem. around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic, and now all these terrible murders. Szóval el akar minket küldeni, másra beszélünk, de közben kifaggatjuk, és addig az a helyzet, hogy hol van. Azt kérdeztük, hogy hol vannak az emberek. Erre a válasza az, hogy hát a sok halott gyilkosság és a epidemik az... gondolom ez az egész helyzet. What have you heard about the epidemic? There's a Spanish flu. Ja, Yeah. Killed so spanyol many last nápa. summer. Ez 1820-as. Dozens dying every week. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town. Vagy várja, a spanyol náp az nem 1920 volt, és előtt, nem, pont fordítva 1820. Spanyol náta utána volt a Pest is. The murders. What can you say about them? Bodies found in the streets every morning. Drained of blood. It's just horrible. Some say the sewer dog is back. The sewer dog. What's that? No one knows. People have always disappeared around these parts. The ancients say it's the sewer dog coming out to feed. But now he's killing in the streets. Érdekes.
Akkor kikérdezzük, hogy mi a hely ez. Mi a hely ez? Jó, fáradt vagyok már. What is this place? This is Tom's bar, the Turquoise Turtle. I'm the barmaid here, Sabrina, if you want to know. You don't seem to have much business. Where is everybody? Most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. Na. Are you always open this late at night? No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay. Na, oké, és visszamegyek így a chatre. Itt vagy még Ancsa? Jó, szóval itt mindent kikérdeztünk, stb. Akkor most már elköszönünk. Thank you. Na, nagyon szuper volt. Hilt 3-as. Szóval akkor kikérdezzük, most őt még nem tudjuk. Őt se tudjuk, úgyhogy ismerkedünk most a helyiekkel. Good evening, sir. I wondered if I could ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. I apologize for my outfit. It's been a long night. Been there, seen that. Don't worry, things can only get worse. De jó. Minden rosszabb lesz. What's going on around here? Na It's like oké, everybody is persze, hogy hiding. itt. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dog. You make it sound like it's a fairy tale. People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters. Jó beszél. Sever Who dog. is this sewer dog? It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blamed a sewer dog, eh? Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bottle, see? This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? Na, ezt nem tudtuk meg, hogy I'll vajon leave járt you itt to your valaki. bottle then. Na, tehát nem tudtunk meg nagyon tőle semmit, annyi, hogy ha van bármi, akkor Bozsi dog, vagy hogy hívják. Az mindenre beszél. Damn it. I think drink no longer stirs me. Na, igyet csak. Szóval... Sabrina okés, de neki meg tudtuk. Dyson Delaney. Nem tudom amúgy jól kiejteni, úgyhogy... Hide, ez mi? Ja! Téve, aha. Jó. Megkérdezzük a pultost is, mi a helyzet. Oh God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink? No, thank you. I'm not thirsty. Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. Majd mindjárt kikérdezzük, hogy mi keresünk, ez lenne a fő, de hát most Why is it going to be a long night? milyen lesz hosszú az Been new éjszaka? around here. Don't you know about the murders? A gyilkosok. Van-e valamilyen Do the police have any leads on a suspect? gyanúsított? Even before the outbreak, coppers never came round here. We're on our own. People die in these parts all the time, and no one cares. Szóval amikor kitört ez az egész, akkor nem járt itt azóta semmilyen rendőr, és az emberek halnak meg. Jó, akkor itt visszamegyünk, ezt már kérdezzük. Most jön az, hogy keresünk I'm valakit. looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help. It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. Thought it was kind of rude, actually. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. Tehát felment a szobába. I need to meet this man. I have questions. Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, Yes? no funny business. You hear me?
This is a respectable establishment. Szóval felmegyek is az első ajtónál kopogtatok, és fenn van. Jó van. Ajánlom is. This is no place for you. Prewen has several patrols roaming the area. They do not pursue me. But they're looking for vampires, and they're most efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require... I think someone's eavesdropping. Are you certain? You might as well come in, whoever you are. Slowly, vampire. Who are you? I mean you no harm. Saith the vampire. Present yourself. I need a word. Would anyone? Well, that's something I can do for you. Na. Az a baj, nem ki akart minket csinálni a kereszttel. Azt mondja, milyen jogosan leült. And who might you be? Dr. Edgar Swansea. Szóval nem. Hint. Ó, jó sok XP, stb. Na. Őt is így megismertük. Egészséges. Egészségesek vagyunk, ezt gondolom a miénk. Hős státusz. Na. Kérdezte, you first. Won't tell. Hát lesz elsőek, ő mondja el. Tell me, who are you? First, tell me what you want. Then I may tell you. Jó. That's none of your concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a vampire. Like you. I've been hunted down in the streets and attacked. Ej, a I'm Bence! here too. Szervusz! Vog Bence! Then if you are Üdvözlek! not a vampire, Pusszantás who or neked what is. are you? Dr. Edgar Na, Swansea of the a törött kezű, a félkarú, I'm a performing an independent kalóz investigation megérkezett. here in an attempt to understand precisely what is going on. Na, miattad nem tudtam, mi van most. Hát gondolom ez kell, de... Na, több mindenről meg kéne kérdezni. What is brotherhood? Who were you talking to? What do you know? Hát, legyen inkább, térjünk a tájra. Then help me find the culprit. I may, if you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. Félkarú The rabló. scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. De legalább van 3 That lábad, explains a great ha deal. már félkarod van. We're both chasing the same shadow. Én nem tudom, mi ez. A shadow, indeed. Yet I heard his voice in my head. There was a moment I believed I was mad. You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better Igen, than I? megmondta. Let me ask you Elintézzük. this. What are your intentions if you find the killer? Véget vetek, hát ennyi, hát I'll end him. kicsinálom. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. Bíztató, jó vadászatot, és újra akar látni minket. Szuper, na. If Track the Swansea killer is not my integrate attacker, it means the somebody local. else came here tonight. Someone must know something.
Várjunk, mit akartam itt? Akkor neki volt, és akkor most tovább kéne még keresni. Meg is csak beköszöntem, mert 5 óra kell azt, az el tudjak aludni. Hát jó van akkor, na jó szakát, örülök, hogy beköszönt, aztán majd még szívesen látlak. Munkáspárt, minden. What's been done to me, to this city? Akkor szerintem most kutatni kéne ezt az egészet. Na hát akkor egyébként jót szakát, aztán majd még dumálunk. Bekakiltál, ajjaj, az baj. Abból már baj van. Na, nézzük mi a helyzet. Track the killer, úgyhogy itt jártam erre, vagy így jöttem. Itt már fedeztem fel, úgyhogy lehet erre fele kéne menni. Csak nem a vízbe. Ancsa legalább te tudsz segíteni, hogyha majd valami hintet tudsz majd adni, hogyha nagyon nem megy valami. Te is csak valameddig. Ja, igen, erre fele kezdtünk. Ugyebár. Itt és akkor itt volt a vértócsásdi. Itt mentünk. Szépen felment, de utána le is jött. Ó! Nyom. Igen, erre ment tovább, és oda bement. Oké, de lehet, hogy ott kéne tovább menni. Nem tudok bemenni, vagy de? Nem tudok, persze. Na, oké, és itt kéne amúgy kimenni. Aha! Arra. Ez jó, hogy megláttam, mert akkor arra kell menni. Szuper, na várjunk. Ebből kijövünk most. Jó fele mentem. Ez csak egy ilyen látatlanba volt. Ott van a vér. Ezt még szabad szemmel észre se vettem. Igen, és ebbe beleszállt. Aha. The body is still warm. This man has just been drained of blood. Még most lett kiszívva. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. Ugyanúgy teli van vérrel, mint az előző. This man was armed. He tried to defend himself. Hát nem tudta megvédeni magát, az biztos. És akkor What's this? felvesszük a jegyzetét. Blood and empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy drinker. Srácok, lányok, hogyha tetszik a live, akkor nyugodtan csapassatok ki lájkot, illetve egy feliratkozást. A lootszat azt megtaláljátok ott lent. Akár csatlakozhatok a Discord szerverhez, és az is ott van lent. Illetve további jó szórakozást. Nem azért mondom, mert ez vége lesz. Még bőven fog tartani, mert élem. There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. Szóval meg kéne néznünk a jegyzetét. Nem ez? A szomorú, hova tette a jegyzetet? Ez csak az gyengeség. Alkatrészek, stb. Ő volt az. Igen. Egyébként mindig mindent nézd meg, és most eltűnök egy picit, de sietek. Jó, rendben válok vissza. Mindent megnézek, mindent.
Ilyen játékban, meg az ilyen fajta játékokban muszáj megnézni. Na igen, most kéne megint akkor nyomára bukkanni. For the blood trail from the pier. Igen, ez a küldetés. Ez itt van, oda át kéne menni. Így. Szuper. Át is jöttünk. Igen. Itt vannak még ebbek. Jaj, ez egy izé volt. Ó, megvan. Tehát akinek a jegyzetét olvastuk, az egy izé volt, egy ilyen őr. Nem. Jó van. Nem tudlak? Na most már tudlak. A vér az teli van, úgyhogy most már hagyjál békén. Majd kapod az 1-es meg a 2-es képességet. Ott van lent a vértócsa, be fog jönni egy ember. Jó. Hoppá. Még szétnézünk. 4-es szintű. Fegyveres az egyik. Milyen fasz, hogy... Aha. És kiszívom a lelkedet. Gatyafüst. Na. Lead plated aluminium shard. Király. Neked van? Ó, shotgun. Shotgunhoz ammo. Range weapons. Jó. Király. Azt mondja, hogy... Bum. Enemy card. Spot enemies around the display. Erre már rájöttünk, hogy fel tudjuk térképezni az ellenséget. A V betűvel, hogy milyenek. Azt még most magyarázza el. Szóval akkor there are 4 types of physical powers. Tehát van a melee, ranged, blood and shadow. Orange, medium resistant, red. Tehát ezek az erősségek, hogy medium, meg high, meg ezek, hogy mik vannak ranged, neki most például fegyver van, meg közelharci. Aha, jó. Mindjárt kapja majd. Gyere ide! Jaj. Pum. Oh, bullet. Nice. Ez meg micsoda? Pénz meg még ilyen kis cuccok. Shotgun ammo. Nice. 3-as, nem jelent veszélyt. Milyen jó, hogy olyan végignézzük, ahogyan kiszívom a nyakát a társainak. Aha, jó van. Gyere csak ide. Gyere akkor. Jó, semmi. Gatya lett. Várjál cucc. Ammók, vagy ez történjek, meg a pengő, mondjuk azt, hogy pengők. Neked mi volt egy feljegyzés? Ez túl hosszú. Túl hosszú, nem olvasom el. Aha, követnék, ott van lent még egy. Rálátok. Állj csak oda! Ez már teli van legalább. Ó, várj, nem hagyunk ott semmit. Aluminium powder. Meg hát a pengők. Al ide! Level 2. Most már van több. Mit tudok csinálni? Hogy kell hozzáadni? Kíváncsi vagyok. Nem jövök rá, az a baj.
Meg kell nézni izébe. Hogy hívják? Gameplay. Action F, melee, shoot. Az jobb, egyes skillek, ulti, az az 5-ös. Consum, T, G, Z, C. C? Hát akkor még nem. Akkor nem. Jó van. Még nagyon szokatlan az irányítás. Szóval arra van egy 3-as, azt arra kell menni, de még azt a 3-ast én kinyírom. Ennyi. Azt mondja, itt megy végig. Ide fel is vezet. Ó, egy újabb hely, ahol tudunk pihenni meg minden. Király. Common handle part, lead plate. Király. Itt lehet craftolni. Weapon upgrade. You have enough components to improve one of your weapon. Igen, itt van a through meg a... Aha. Itt tudok mi? Abba a pillanatba. Új. Use machete. És ennyi, és akkor vagy ez, vagy ez. Ja, majd utána. Increase weapon, aha. Enchant damage. Handling. Na, ez jó lesz majd. Csak még nem tudom, mert aluminium powder kéne, meg aluminium shard. Mindegyikből. Az egyikből egy, a shardból egy, a másikból meg 2. Király, na. Okés. Na nézzük. Lepihenünk egy kicsit. Tudunk megint jóságolni. Blood capacity. Kéne több. Vagy big thirst. Ez kéne, hogy több legyen a kapacitás, legalább 5%-kal. Több lesz, legalább. Jaj. Elfogadom. Közben a chatben mi a helyzet? Hogy vagytok, stb. Meséljetek valamit. Lehet, hogy izgalmas ez, vagy nem tudom. Vagy lehet nem izgalmas, nem azt se tudom, de gondoltam rákérdezek már itt. Még több pénz. Mindent töltsünk fel, úgyse azt láttam belőle semmit. Nincs más. Jó, akkor ebből az lesz, hogy lemegyünk és megyünk tovább itt át a hídon. Ide be. Nem. Akkor ez mi itt? Kis bong? Vagy nem? Nem bong. Hát, az biztos, hogy arra nem megyünk. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Friss vér. Mindenhol csak ez van. Ezek vampírok lesznek. Az jó. Two hand. Ez elteszi. Hát akkor is át akarom rakni. Two handre. 99-58. Nagyon kéne, csak nem tudom, hogy kell átrakni. Szoború. Van hát two hand, firearms, minden van itt. És nem tudom, hogy kell használni.
És vagy lehet amúgy majd mindjárt fejleszteni. Csak hát most úgy nincs értelme, azt tudom, hogy kell oda tenni. Valahogyan csak rá fog jönni. This place reeks of bloodshed. Nem tudom megnyomni itt a vét. Mi a franc This van itt? creature is bedeviled. I must put it down. Ez egy boss-e. Hogy az vigyen el téged. Kapod, öcsém. Ne én is kiszívom a nyakadat. Gatya. Abba. Ez mindegy. Nagyon fasza lenne meg minden, csak nem tudom átrakni. Dodge az megvan, stb. Igen. Igen, ez is megvan. Jó. Milli, shoot. Király, ez minden szép és jó eddig. Many, fail, questionok, medical check-up, details. William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? I knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must. Ajjaj! Ott van, fordulj meg! Jonathan! Hát már nem. Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. Az nem semmi. Jó flagma. By George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Itt van már megint a dolgok. Patience, good fellows, I've come to offer help. Edgar megint itt van. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed his drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with the good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Na. Kezelésnek vetik halálnak ezt az úriembert, aztán király lesz. Blood sample of William Bishop. Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. Na, kivettünk egy kis vért tőle, és akkor analizálni fogjuk. Vagyis megvizsgálni. Ja, igen. Mi nem tudunk még valamerre menni. It's locked. Nem vagy pénzt, azt felvesszük. Nem tudunk menni. Hát még olyan jók nem vagyunk, mint az a csaj. Odaig felugrani. Meg szerint ennyi. Jó van. Hát akkor megyünk, azt segítünk a bajba jutottakon. Down Zero achievement megszerezve.
Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain and victim. Who can say? Gyorsan csak rápillantok, hogy mennyi ideje. Mindjárt másfél órája. The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself. Dr. Reed. Ma már kétszer ettem, és most is eszek. Ez olyan rossz. Hát ez nem rossz. Ez lenne a normális, még mindig. You are correct, sir. I knew it. Hát itt Jonathan egyfolytában szomjas, te meg éhes, úgyhogy kiegészítetek egymást. Dr. Reed. Marvelous. Egyébként jó étvágyat kívánok. I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. Nem tudszom, hogy olyat, akit érdekelhetne még a streamben, még egy jó darabig menni fog. That word again, from a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this... affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed, and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? Csak csatlakozunk. It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan. Na, két doktor összeáll. The beginning of a beautiful friendship. Nehogy ebből a barátságból az legyen, hogy közben csak rá akar minket vezetni dolgokra. Mert tényleg ő egész végig jó lesz, mert nagyon szimpatikusnak tűnik így a személyisége. Pembroke Hospital. Tudjuk a kórháznál. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane. For I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy. Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor.
Na, egyel több doktor lett itt a kórházba, ki lettek segítve, minden, de nem okés, hogy megint eszek. De okés még mindig. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Na, megkaptuk az irányítás végre, meg lettek beszélve a dolgok. Take me to a hospital. Chapter 1. Na, analyze William Bishop. Mi volt a küldetés? Mert amúgy félig el tudtam olvasni. Jaj, vagy nem itt kell? Most komolyan? Nem akarok veszekedni veled. Rájöttem! Rájöttem! Na, végre! Azt mondja, hogy ez sebez a legtöbbet, úgyhogy... Na, végre! Main hand, off hand. Szérumok nincsenek, 3-as, 4-esre semmi. Ide lehet csak. TG, szérum nem. Ide lehet másodlagos tenni. Jó, erre is rájöttünk. Király. Erre rájöttünk, hogy az offhandhez lehet tenni még pluszba még a revolvert. Ide meg hát nem lehet szerintem. De. Hát. Change. Na, király. Most előveszem T-vel. Egyszerre kell nyomni? Ja, itt most nem lehet szerintem. De ez eddig jobb, csak mondom, az a kasza rossz lesz. Ej! Hát akkor... nem tudom. Jó van, Hampton. Akkor szíd ki a Hamptonjét. Na várjál. Ez a kasza rossz lesz? Hát akkor csak át kéne rakni, lehet erre a bunkós botra. Ide ratom! Na. Fú. Így. Várjunk, úgyhogy kikerült a kezemből. Sztoj. Akkor most már tudom ide tenni. Így. És akkor másodlagosba. Jó. Aj! Miskolc! Na gyere csak ide! Gatya lesz. Oh, come on, you bastard! I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse! Na, csak egy jó doktorok vagyunk, meg minden, nem hagyjuk. Alright, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you. Mr. Cox. Ay, az a név. Cox. Csak úgy mondta, hogy Cox. Na, ez a most kiégtem. Na. Elvesztettem a fonalat. Ajjaj, na. Vissza kell szellebülni. Wait a minute. Drink. Na. Blood quality.
The blood quality indicates how much XP you will obtain from a particular citizen. The higher the blood quality, the more XP you get. Ez jó. Ez mi? Mesmerize. To drink the blood of your prey, you first need to mesmerize them to lead them out of sight from others. Your mesmerize level must be equal or higher than the... Igen. Q-val lehet. Ajjaj! Oh, hogy mit fog csinálni? Megfordult? Dance with him the dance of life and death. Vezetem. Follow the red trail to lead your prey into the shadows. Aha. Embrace. But nem. Temptation. Na. Igen, embrace clay cox. Nice. Nem bírom. Ez mi? Éj! Ajjaj! Kiszívja a nyakát! Just take a bite. Back, you bastard! Didn't have the guts to fart me. Fuck you! Glaze hatchet. Ebben 72 sem. Új. És még... I can upgrade. Nice. Ebből... komoly upgrade lenne, ha tudnék. Hát ebből az lesz. Egy. Details. De miért nem tudunk? Pedig van nekem. Bugos? Nincs elég XP. Nem tudom. Minden esetre a doktor megkúpolta. Itt azt írta Clay, mondta, de közben Dr. Raid. Hát... kicsit el, de ő Dr. Raid, de közben Clay. Szerintem inkább, hogy átvette egy másik nevet, aztán... na, azért most ilyen. És itt vagyok a kórháznál. Hurry now, doctor, it's freezing here. Oj, megyek. Csak még átkutatom még a dolgokat, ha nem bánja. Ó, de beteg. De, na, amúgy meg. Most nem azért. Hát a Lutz az meg ott van a izének a helyén. A Lutz az meg ide kéne rakni egy kicsit nagyobba. Talán így. Hát így. Szóval nem lenne ott a HP mellét meg minden. Na, hát micsoda dolog ez, hogy itt a kedves betegeket itt kéne hagyjuk. Még rajta van még az infúziós, ez még a jó régi infúzió, ezt tanultuk, hogy volt ilyen. Bár nem tudom, hogy hol van bekötve. Itt van valami. Glass vial. Nem gondolom, ezen nem lehet úgy megnézni. Itt vannak a kedves betegek, el vannak itt kint, jól érzik magukat. Na, itt van, itt a Covid-19. Tessék, ott a szájmaszk. Már akkor. Na, hadd beszéljek már veled. Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed.
the new surgeon here. Jonathan Reed. Dr. Swansea has already told us about you, sir. I'm Nurse Gwyneth Brannigan. Welcome to the Pembroke Hospital. Did he really? It's a good thing I wasn't hoping to keep a low profile. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised, but I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. Legyen ez. How are Mondom things ez. here? Not good, to say the least. We're struggling against an invisible enemy, more lethal than any bullet from a gun. It's hard, Doctor. Ja, mondjuk ez kiszámítható volt, hogy ezt mondja, hogy nem könnyű. Do you think this hospital can survive the epidemic? We are all volunteers here, and we're trying to hold fast, but how do we beat an invisible killer? Some nurses have already resigned. An invisible enemy. Quite a poetic term for a disease, especially from a nurse. Sorry, Doctor. These last few weeks have been exhausting. We could all do with a good night's sleep. Na. Szóval az a helyzet, hogy mindent megteszünk, hogy el ne essen ez a kórház. I'm not familiar with all the staff yet. Perhaps you could help me. Csak hát nem tudunk mit csinálni az ismeretlen gyilkossal. Most of them. Is there a problem I should know about, nurse? It would be inappropriate for me to speak ill of a colleague. Nurse Brannigan, if you do know something, please tell me. Anything you say will be held in confidence. No. I may disagree with some conduct, but in the end, everybody is doing their best. Hát nem akar velünk beszélni, majd később. Különszebb vagy foggatva. Well, I have never met someone as dedicated as Dr. Tippett. He should be a standard for us all here. If only he were younger. Why should his age be a problem? I guess it's fair to say he's always pushing himself to the limits. He just doesn't know when to stop and get some rest. Jó. Mindent kikérdeztünk tőle, amit akartunk. Goodbye, nurse. Úgyhogy elköszönök tőle, mert nem akarok többet beszélni. Olyan ijesztően nézett rám, olyan kellemetlenül érintett. Na, itt vagyok már. Where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night. Jó van már, hát tudom, hogy az előzők is mondtam, amikor feljöttem a lépcső, hogy meg fogok fázni, meg kint hideg van, stb. De azt mi van a betegekkel, haló? Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. Akkor a personált is You'll find it on the megnézzük. second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. Már készen is van az izém. I would like to ask a few Készen van az irodám. Na. Azt mondja, meg kell kérdezzük első, meg mit kérdezzük meg. Legyen az, hogy merre van a szobám. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office at the end of the corridor. Jó, köszönöm. Nem tudtam megjegyezni, de majd segítesz. Na, megkérdezzük, hogy ki ez a Dr. Swansea. Pedig vele jöttünk. Edgar, ugyebár. Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. Jó. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Jó.
Csak most ismertem meg. I've only just met him the once. Lehet, hogy ez megzárva, de később fel lesz oldva, és van olyan ember, akinek már van is feloldva. És akkor mit tudok kezdeni így, hogy personality-kel, meg stb. Hogy nekem miért jó, hogyha én mindent kikérdezek neki. Érdekes. Hát akkor elkezdünk tőle. Thank you, Nurse Crane. Na, visszajövök a chatre. Lássam újra. Egy pillanat. El kell fordítani a telefonnal. Telefonon nézem ugyebben. Na, hol vagy te? Eltűnt. Na hát, itt hagyta a betegeket, hát ez szomorú. Hát van, ahol fontos, de nem mondom el, mert nem jársz ott. Jó. Hát, hogyha találkozok megint, akkor... Találkozok megint ezzel a jó szemű megtermett nővérrel, akkor... Az biztos, hogy ki fogom kérdezni. De rendesen. Úgyhogy... Egy pillanat. Na, újra itt. Így. Megint visszatért. Na, olvassuk csak el ezt. Hospital full. Dual influence, this hospital can take any information. Full. Ja, hogy teli van. Ajjaj! Teli van? Ez baj. Az! Megvan. Good evening, doctor. Doctor. Na, personal questions. Na. Hint record. Ennyi. Nem tudok picselni. Ezt se tudom, tehát mindent kikérdeztem igazából. Úgyhogy... szerintem... Most már eljött az ideje annak, hogy belépjek. Belépjek a kórházba. Goodbye. Call me if you need. Jó estét, mindent add meg, de elköszönök tőle. Na várjál. Téged nem tudunk ki vagy, mi vagy, merre vagy. Úgyhogy kikérdezünk. Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. Jó van. Ugye trade-en is lehet? Na, pár hintek. Na, ezeket is végig kikérdezzük. So what do you do exactly in this hospital? Jó van, szétnézek, csak még kikérdezem már ezt az úriembert. Too long, I guess. I'll bring sick people here night and day. Ő hozza a beteg embereket. Eléggé piszkos egy munka. It sounds like things have been a bit rough recently. What's happened? Yesterday I got attacked by the patient I was bringing here. I escaped through the hospital's garden, but I lost my wallet when I was running. You left an infected patient outside the hospital? That's incredibly dangerous. Go there yourself if you want, but be careful, Doctor. I'd rather not bring your dead body back. Midnight in the Garden of Good and Evil. Evil, bocsánat. Szóval, tegnap meg lett támadva egy paciens által. Lesz még jó sok, akit ki kell. Jó, rendben, akkor kikérdezek mindenkit. Az a lényeg, hogy megtámadta tegnap egy paciens, egy fertőzött, aztán
Aztán ott hagyta azt is, meg elhagyta a pénztárcáját is. Since you're on the front line, how is the sanitary situation in this vicinity? It's a complete disaster. It's even getting dangerous to enter some streets or buildings. Even the locals attack you. Jó. Smuggling Are you weapons. really smuggling weapons through the hospital? And why not? I've already been attacked by patients, you know. And by gang members willing to steal my money. But you're not defending yourself. You're selling guns to civilians. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. What is the situation around here? You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. We lack everything. And it's getting worse every day. Egyre rosszabb lesz minden. Personálban nem tudunk semmit, mert ehhez is hint kell. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. Megnézem, mit tudok trade-elni. Ez van neki. 98. Ammók minden. 2. Confirm. Megvettem. Aluminium powder, az kell mondjuk mindig. Oh, jaj, 9-esével nem jó. Így. Veszek ebből is. Így. Ennyi. Vettem ennyit. Nagyon király. Tehát kikérdeztem már ezt a Szipirtyót is. Miltont is kikérdeztem. Ezek a trade-ek azt hiszem naponta cserélődnek. Ja igen? Ó, nem baj, akkor még jó, hogy megvettem, mert tudom fejleszteni itt a dolgokat. Várjatok egy kicsit. Várj egy kicsit. Minden. Tehát neki... Tudnám, ha... Most hát nem... Jó. Nem így tudom. Rájöttem. Értem, ezt tudom. Ezt is tudom. Tiny common handle part és lead stick. Azzal tudom. Esetleg revolt. Common trigger part. Tehát van minden, csak a trigger partok nincsenek. Úgyhogy hát ha a következő nap bead nekem egy olyat. De az meg amúgy le kell pihenni a hatchethez, hogy tudjam fejleszteni. Úgyhogy mindent szétnézünk most. Itt ugyebár Ancsa mondta, hogy vannak még jó sok dolgok, amiket fel lehet iszálni, meg beszélgetni, úgyhogy lesz fontosabb is, amit majd venni kell, szóval ne költsd el mindenedet. Nem akarom elkölteni mindenemet, az nyilván akarok hagyni egy kicsit, mert hát eléggé nehézkes szedegetni össze a dolgokat. Hát mi volt? Ja, semmi. Ezzel köszönöm szépen a segítséget. Igen. Belövi a... Ővele már beszéltem, nem beszélek vele. Belövi a képletet. Na! Good evening, sir. So it is true. The famous Dr. Reed has joined Tripit. us. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Actually, yes. We met once before, at the Rockefeller University in New York. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Carell in his research about coronary bypasses. Elég jó barátok He had nothing találkoznak. but praise for you. He Osztálytársak. was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Na. Transfúziós is. Na, tőle nem tudunk megint kérni personát. Úgyhogy megkérdezzük, hogy Citizen Hints. As a vampire you can force a citizen to reveal information thanks to a hint you have discovered. Blueprints. Ja, prints, prompt. Jó. Király. Na. Ez unlockolódott. Nagyon király. Ezt What is the megkérdezem. Pembroke Hospital situation? And please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment. Nem a legjobb ez a kórház, de
Megtesz mindent. It's not exactly the best situation in London either. I can't have expected this hospital to be prepared for what was to come. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No. We must keep on healing all those poor souls. We are the last rampart before chaos. Once more unto the breach. Your attitude is irresponsible, Doctor. Believe me, I've seen so many medical errors caused by exhaustion during the war. You're right. This is a war, Dr. Reed, and I don't intend to surrender. Ugye most beszélíteli a fejét. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good, and others are not so good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Any opinion about the management? I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office now and again. Pozitív Tell me karakter. more about cherished people then. Mindent megtesz, ami igaz a tipic, megtesz mindent is ebbe a nagy helyzetbe pozitívan próbál hozzáállni ezekhez a dolgokhoz. Úgyhogy, na, egy hint elérhető, na, meg elérhető még a Branaghamnak is. Na, király, akkor kérdezünk egy personal. Back és egy personal. Ja, na csak hogy úgy, hogy meg lehet találni meg minden. Jó, akkor goodbye. Na, hol az ügysim? Meg lassan le kéne pihenni, mert 1150 HP van. HP? XP. Milton. Vagytok még itt? Tipit van itt. Szipirt jó, meg Milton. Úgy gondolom, hogy szerintem mindent átnéztem. Amit kéne. Dr. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. Jól néz ki minden ez a hely igazából. Na beszéljünk csak vele. Good evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. Meg amerre nem mentél. Micsoda? Meg amarra még lehetett menni. Do you serve your Where were you stationed, sir? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. Egy pillanat. Visszaírok, ismerősnek kéne telefon. Na, jó. Azt mondja, hogy visszajövök a chatre. Azt mondja, hogy na ha jót akart, Thomas, nem ölöd meg. Thomas. Jó. Goodbye for now, Mr. Elwood. Nem hagyom, békén hagyom.
Várja, még azért beszélek Good vele. evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Még ezt még kikérdezem. How is your stay with us, Mr. Elwood? Oh, it's bliss. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Bolond streamek? Na haló. Na haló! Bolond... KNDI. Na üdvözlet. It just hurts under. Bolondba mennek a streamek. Volt 2-kor is, egy másfél órás. Aztán most meg megy már egy nem tudom mennyi ideje. Mennyi, meg is nézem. Mindjárt 2 órája megy ez a végigjátszás. Úgyhogy bolondba megy hesszelési. Nem tudom, hogy maradsz egyáltalán, vagy valami, de na, örülök, hogy itt vagy. Úgyhogy, who is treating you? Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Wouldn't blame you. You don't seem worried by that. Amúgy nincs sok minden igazából. I've learned it's easy. Lett volna Marci mondta, hogy lett volna kocsikázás vagy minden, de aztán most meg fáradt meg minden, stb. Úgyhogy most nem megyünk kocsikázni, úgyhogy helyette kapcsoltam egy jó kis streamet. Can I do anything for your pain? És arra fele tökömsz. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. Na, adtak neki jó kis fájdalomcsillapítót, minden. Personálban meg már kikérdeztük, úgyhogy ennyi a helyzetecske. Na, akkor azt mondod, hogy a másik veled én beszéltem? Veled még nem beszéltem. Medical check-up az nem szokott rossz lenni. Érdemes azt is csinálni. Medical check-up. Mit van ilyen? Vagy micsoda? Evening, Dr. Reed. Ja! Soldier, do you need assistance? I'm fine. Just do something for this pain, will you? That's all I'm asking. És akkor ennyi. Gondolom ezt akartad csinálni, hogy együtt csináljuk, hogy kikérdezem, vagy nem tudom, mert nem tudok mit csinálni most vele. Bátyjával. Itt vannak még, itt is van még paciens. Erre nem sok amúgy gokartos videókat rendezgetem. Na, nagyon helyes. Majd teszed fel, aztán elemezgetjük a dolgokat. Hol mondtad amúgy Ancsa egyébként? Itt majd ezek jártam már itt, tehát... Tehát nem tudok túl sok mindent itt csinálni. Hát, na majd szedegetek fel. Na annyira nem kell most itt izélni. Kikérdezgetem. Hova tűnt? De ment! Gyere vissza. Beszélgessünk már egy kicsit. Good evening, miss. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. You're nothing but dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon? What are you begging for, mortal? My clemency? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep calling me mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Te is az vagy. Én is az vagyok. Do you require my services, Miss Howcroft? I have no need for your medicine, Dr. Reed. Blood is the only drug I need. Na jó van akkor. Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? What do you require? Proof of my powers? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. No, it was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see? Na, elmesélte magáról a dolgot. Amúgy már elmesélte, hogy ő vampír, úgyhogy... De azért megkérdeztük tőle. I don't need to believe anything. It is what I am. F-et neki, It is mindjárt. what I feel within this hollow shell of flesh. Describe how you feel. Hát biztos szarul érzi magát. Describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I
sense the last pulse of pustulant blood within my drying veins. I need new blood. Na. F-et neki, hát most nem tudok mit csinálni az F-fel. Na jó van. Every heard of Cotard's syndrome. I see. Have you ever heard of Cotard's syndrome, Miss Howcroft? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Sad and petty mortal. You can't even begin to understand the elmesélte neki, hogy most ismeri ezt a szindrómát, és akkor mondta, ez egy mentális betegség, amiben hisznek a szellemekbe, a ghoulok, azt nem tudom micsodák, de meg a vampírokba. Are you a patient here? I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howcroft? It's only a cover to hide from the enemies. I can leave whenever I want. Egyébként, ha tetszik a live, akkor nyugodtan csapassatok egy like-ot, meg egy feliratkozást, ezzel is ingyenesen támogattok engem, illetve Marcit, mert eleve ugye bár ez ingyen van. Take care of you. The staff here are not your enemy. Gondoskodunk róla, de aggódjál, ennyire ellenszebbes egy némbert. I'm speaking of the men and women who hunt me, for I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal, but do not interfere with them, for you are no match for those that hunt me. Jó van akkor. Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure. Na, új. Wrong target. I Investigation. feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. Na. Szóval personálba ezt az egyet megtudtuk. Bloxy. Na, ciao, ciao Bloxy, üdvözöllek a streamen. Na. Téged is lehet látni. Szóval 1165 XP van, úgyhogy el kéne majd azt költeni, de még ki kéne itt az embereket kérdezni, mert hát csak fel kéne itt mindenkit ismerni. Meg kéne ismerni. Meg adja is az XP-t, úgyhogy megyünk tovább. Na, itt van Hampton. Na, nem jutott eszembe a neve. Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is it? Oh, sir, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me say awful Nem things. érezte önmagát. You remain Na, nem érezte úgy, nice hogy and önmaga. polite. A little delirious, perhaps. But who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, Doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. Na, tudunk kérdezni tőle personál? Ó, hát tudunk tőle nagyon sokat kérdezni. Személyes dolgot, hát ez nagyon jó. Na, nézzük, kezdjük ezzel, hogy érzi magát. How do you feel, Mr. Hampton? Medically speaking, I mean. I feel exhausted. Beyond exhaustion, actually. William drank so much of my blood in his madness. I feel empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest, and then I can go back to the people who need me. Good question. Ghoul? Nem tudom, az mi valami Vampyr, de a Tokyo Ghoul jut eszembe mindig. Hát amúgy tényleg, hát valami olyasmi. Mert szellemek voltak odaírva, a Vampyr, meg Ghoul, hát az valami olyasmi, ilyen vampírszerűség. Tudjátok, fogjuk, rákeresünk mindjárt. Hogy mi az a Ghoul? Most már, hogyha itt tartunk. Ghoul jelentése. Nézzük, top szótár. Na. Már itt tartunk. Elfogadom. Jaj, hullarabló. Megvan. Hullarabló. Na, nem tudok már beszélni. Szóval azért sorolta fel neki a Cotard szindrómát, mert hogy
ő fedezte fel azt, hogy hisznek a szellemekbe, a gúlokba, meg a vampírokba, akik ezeket állítják. És akkor abban a szindrómában vannak. Úgyhogy a gúl az a hulla rabló. Have you made friends since you arrived? Not really. I recognize Miss Harriet Jones. I knew her when she lived by the docks. Srácok, lányok, majd érkezik jobb rész is, most ez ilyen kis kifejtős, mert eddig levázolom, hogy mi történt, eddig az történt, hogy átváltoztunk, azt hitték meghaltunk, kidobtak minket a hulla kupachoz, aztán megmenekültünk, de igazából, és utána meg most csatlakoztunk a kórházhoz, az itteni helyi kórházhoz csatlakoztunk. Mert találkoztunk egy másik doktorra, és akkor így összepaktáltunk. Are you a priest, Mr. Hampton? A deacon, maybe? Not at all, Doctor. I'm just a man of faith willing to preach the good word. Why didn't you use your cross against William Bishop? To repel him somehow? That's a very strange question, Doctor. A cross is no magical token, if that's what you were trying to say. Not mine, anyway. Na. Tehát akkor mindent kikérdeztünk tőle. Goodbye, Mr. Hampton. We'll Hampton. talk again later. Minden ki vagy. Teljesen ki vagy faggatva. Úgyhogy ővele már beszéltünk, igen. Igen, már várom azt a részt, de itt én is sokat tököltem, és még nem is végeztem mindennel. Hát... Ja. Hát egy kis időigényes itt úgy látom, mert most mindenkivel, most például azt a nővért azt sem ismerjük, hát most csak meg kéne ismerni. Mielőtt kezem alá dolgozik. Meg itt van egy másik orvos is, úgy látom, meg még egy nő, ezt ismerjük, Dorotit ismerjük. De még itt van még azon kívül még egy orvos, meg még paciensek. Oh. Itt is. Ja? Milton. Hát te meg ki a Brandt vagy. Őt se tudjuk. Úgyhogy van még mit beszélni, csak elsőnek evolválni kéne. Le kéne pihenni. Meg kéne keresni. Find your office on the second floor. A második emelet. Nem itt. Még nem jártam még erre. A second flooron vagyok, akkor másik oldalt lenne? Mert most fejleszteni szeretnék, mert nagyon sok XP-nk van, és ez nekem nem tetszik. Hát ez se. Nem baj, akkor benézünk itt, ide nem lehet bemenni, mert piros. Ja? Ja, ott van a neve, az nem az enyém. Jó. Oh, erre. Ez itt mi a helyzet, itt semmit nem tudunk. Ó, itt a műtő. Várjál. Át. 65-ös damage. És tudnám fejleszteni is. Az amúgy jó. Jó kis fűrész. Orvosi fűrész. Battle of Cheap Gin. And Small Battle. Na, király. Addig jól haladunk. Na. És itt van az én szobám. Wow. Na, ezt akartam, hogy kinyissam. Hát, tiszta fejedelmi. Micsoda hely. Dau. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. Na. Aluminium powder. 10? Meg 25 shilling. Ide mi van írva? Felfedezzük. Dr. Swansea message. Aj, ne fárasszál ezekkel. Hopp. Glassvial. Jó. Itt, na. Most jön a fejlesztés. Analyze. Azt mondja, hogy Na, csak olvasni kéne. Ferrous tartrate. Sodium hypochlorite solution. Ezek kellnek. William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. Ezzel mi a helyzet, hogyha én most
Weapon upgrade, you can upgrade your weapon to new level with a... De ezt már tudom. Ez a 75 lesz. De ezt akartam, mert ez a 85 lesz. Level 2. Kell az egy másik hatchet, hogy tudjam. Akkor lesz. Nem tudom mennyi. Minden esetre már 2-es a fejszém. Az a legerősebb a kétkezesnél. Sok idő van, igen. Na jó van. Pihenjünk le egy kicsit. Na! Azt mondja, hogy van egy csomó mindenünk. Defense. Lehet kéne egy kis defenzívet is kéne. Van agresszívak, body, meg minden. Félét kéne itt csinálnunk, úgyhogy mindent is. Tehát... that's spear. Blood barrier. You will block your target blood in their veins, making them... Csinálok egy láthatatlan falat. Hát ez kéne. Aha, ez jó, ez jó. 600-ban meg is oldottuk. Tactical. Spring, vagy pedig Shadow Wheel. Mert kéne több HP, vagy pedig Physical Prowess. Aj, ez a taps sérti a füle. Ja, bocsi. Jó, ez egy kis body. Több HP kéne. Jó. Egyrészt. Medical bag, vagy ez. Hát kéne egy Big Thirst. Így. És marad 35 XP-nk. Jaj, ez marad így. Biztos, ami biztos. Alszunk egyet, és nagyon király lesz nekünk. Major District Events. Every night the consequence of your actions may improve or degrade the district health status. It can also be degraded due to disease spreading among citizens. Jó. Aha. Hát igen, hogy gatya lett, aztán most így lejjebb. Tehát mindenkit inkább megismerni, mint hogy megölni. Például, hát ő sajnos meghalt. Kiszívtuk a nyakát. De itt vannak a paciensek is, ezek kívül itt van még a doktor, akikkel találkoztunk, itt vannak, ez mind itt van a kórházba. Meg ők is, úgy látom. Úgyhogy őket ismerjük. És hát... de hülye vagyok, mindenki a kórházban van. Chapter 2, White Coat. Fehér kabát. Fehér kabát! Night shift. Éjszakai műszak! Na, I have analyzed William Bishop's blood, but the result is only partial. The blood sample was much more unstable than human blood and showed heavy mutation. Tehát meg lett vizsgálva, és ez több mint egy sima vér. Sok benne a mutáció. Azt mondja, but this is not happened to me. I must keep on searching. I need to gather more evidence of what is going on. Time may be on my side, but not on London's. The pandemic is killing thousands of people. The whole city is on the verge of collapse. I am starting to believe all of this must be connected somehow, but I can't see any patterns or plausible explanation yet. For now, I must play the doctor and try to do my best to help those who may need me. Jó, azt mondja, hogy nem tudunk még olyan túl sok mindent. De legalább elolvastam.
De viszont, hogyha nem haragudtok meg, én most elmegyek pisi szünetre. Folytatjuk, még simán folytatjuk, úgyhogy nehogy azt higgyétek, hogy vége van. Csak a természet hív engem, úgyhogy én mindjárt jelentkezek egy pillanat. Egy kis addig kis szünetre, kis pihire, kaja, ücs és a többi, mindjárt jövök. Na, itt is vagyok. Na várjátok, intermissionbe átraktam, mert még elrendezgettem a dolgomat. Itt vagyok. Na, azt mondja, hogy mikről maradtam le. Nézzük csak. Kaja, ember, most mondtam, hogy ma 3-szor is ettem, és ez nagy baj. Mit kell még kaja? Este nem is szabad enni. De szabad, én eszek. De éhes vagyok. Az nem is rossz az a 3 kajálás, de nem kezdek el vitatkozni. Úgyhogy, na, minden kaja itt van. Nekem legalábbis. Van még egy kis ücsi. Valamerre. Itt is van, jó. Van egy kis víz, meg rostos, úgyhogy nagyon király. Arrébb is teszem. Pár faltot csak eszek, hogy megkóstoljam már, hogy milyen. Kis nassolás. Úgyhogy azt mondja, hogy már lassan már 2,5 óráig megy. Ez tök szuper. Jó, de te panda vagy, a madák mindig esznek. Hát, na ilyen még azonosul is, hogy szemüveges vagyok. Na jó. Arrébb teszem, aztán majd változom közben. Na, maga a játék. Át is van kapcsolva. Vajon sikerült is-e a kapcsolás? Mindjárt kiderül.
sikerült, jó. Na. Menjünk tovább. Ja, bocsánat, nem írtam be az ASMR-t. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. Jó, amúgy I ismerem. was hoping there was another box up here, but... Nurse, this room is off limits, and I'd prefer to keep it that way. Make sure the rest of the staff are so informed. Of course, Doctor. And what about the antiseptics? Or do I inform the staff that you're too busy? I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned door behind the hospital. Oh. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Na, megkaptuk. Ez the old morgue. Na, visszamegyek, mert hát Ancsa azt mondta, hogy kihagytam egy szekrényt, úgyhogy most megkeresem azt az egyetlen egy szekrényt, amit kihagytam. Aztán folytatjuk tovább az útjainkat, hogy megismerjük az itteni betegeket és orvosokat, mindenkit. The flower's dying. It needs water. Hát, jó, micsoda megfigyelés. Na, ez. Econs. Az a feljegyzés, de ez most túl hosszú lenne elolvasni, és túl nehéz lenne. Dragon Bell. 75. A damage. És tudom ezt is fejleszteni. 90-esre még hozzá, úgyhogy ez még erősebb lenne, mint a fejsze. Engedj már! Ja nem. Ajjaj! Elkapott! Elvisz engem a játék. Pembroke Hospital. Na. Még olyan jól fresh ruhába vagyok meg minden. Még balagolt meg a játék is. Na. Azt mondja, hogy upgrade. Abba a pillanatban is rá upgrade-elünk, hogy erre. Ezt is tudunk? Nem. Jó. Azt mondja, hogy most már van egy királyi cuszlink. Ezt kicserélem erre. Méghozzá increase damage is van hozzá. Úgyhogy király. Jó, akkor most gondolom erre gondoltál, úgyhogy megvan minden. Szépen fel vagyok költözve, már a fejem se házik, úgyhogy megyünk és tovább megismerjük az itteni nővéreket és orvosokat, illetve maga a pácienseket is. Mert mindegyiknek kell a megismerése. Azt mondja, hogy... várjál, itt az felcsillant. Long ladder. Ez egy hosszú levél. Hát, nem. Ez most nem. Ez sem. Ez meg le van lázva. Hát, ez jó szemrevétel. Na még vissza kéne menni errefele. Ővele beszéltünk. Ővele is beszéltünk, vagy hát is. Good evening, nurse. Good evening, Doctor. Pippa. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. And I'm Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently Swansea. a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. Majd szétnézek, na.
Hát, na, hát most látod, biztos azóta már feljött már ilyen. Do you need medical help yourself, nurse? I'm fine, really. I just need to sleep. Hát mondjuk elhiszem, nem tudom érezni. Hát, vagy szétnézek, na, hát most esetleg túl akarok esni rajta, hogy mindenkit megismerjek, mert... Már eléggé macerás ez az ismerkedés. Pepper, are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a little girl's dream. But in the end, I don't feel that useful. I want more. I want to make things change. Régóta már ez az álma, hogy nővér legyen és változásokat akar hozni. Önértelemben, hogy... hogy mondjam... Hogy változtatni szeretne. Itt ez az egész helyzetem. We save lives, sure. Each time we send a cured patient home, it's a relief beyond words. But since the epidemic, I feel so powerless. Amióta elkezdődött ez a pandémia, olyan erőtlennek érzi magát. És jön az, hogy kérdezzünk egy kicsit, mióta nővér. Well, long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that. You're right. When dealing with such a terrible disease, one must remain humble. But that doesn't mean we shouldn't try our best. Sorry, Doctor. I don't want to sound bitter, but I'm just too tired to give a pep talk like Nurse Brannigan. Olyan akar lenni, mint Brannigan. How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? Hogyan tudja leírni? Serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Mindenen keresztül megy. Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end, nobody was spared? You must get a hold of yourself, nurse. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over. Na, meg még ezt még How is the Pembroke staff coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual, especially concerning doctors. Why does Milton dislike doctors? I don't know. Just ask him. But be warned, Milton is not the chatty type. Nem a legbeszélősebb és nem nagyon kedveli a izéket, az orvosokat. Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. Na, megtudtunk egy újabb dolgot róla, és hát egy újabb személyes hintet. Tovább meg már csak hintek vannak, úgyhogy meg vagyunk itt, ővele legalábbis, Pippával meg vagyunk. Ők rajtuk kívül vannak még. Például itt van az a kedves úriember. Good evening, Doctor. I believe we're going to be working together. Dr. Reed. Dr. Swansea informed us of your arrival, but I could not dare to believe we have such good fortune. Such an honor, sir. Thank you. And you are? I am Thoreau Strickland, Dr. Thoreau Strickland. I'm a great admirer of your work, Dr. Reed. Na. Örül, hogy majd tud velünk majd dolgozni. Na, kérdezzük meg magáról. Please, could you tell me something about yourself? I'm a great admirer of your work concerning blood transfusion, Dr. Reed. I run my own experiments. I'm convinced it's the future. What made you choose to be a doctor? I'm not ashamed to admit you and your work have inspired me. I am honored to have the opportunity to work by your side. It's always a pleasure to share scientific and medical knowledge with someone eager to learn. I'll be glad to help you if I can. This epidemic may be the century's most terrible disaster, but I'm convinced that we, as doctors, are the only ones able to defeat it.
Na, szóval... Azt mondja, hogy... I based my technique on my mentor's research. He helped me perfect my method. What is yours? I'd rather not talk about it. For now, it's just theories and first approach. My process is purely experimental and unsuccessful. As long as you're cautious and methodical, you may remain empty-handed, but you won't fail. You're not the first one to warn me, but I am convinced knowledge is the main weapon against the ravages of this epidemic. Do you need my medical attention, dear colleague? You don't have to worry about me, Dr. Reed. I am here to assist you, not to be a burden. Jó, igazából nagyon örül, hogy tud majd nekünk velünk dolgozni, meg hogy tudjuk majd így segíteni. Personálba, about your blood transfer technique. Tehát most rákérdezünk a vér transfúzió technikájára. Tell me more about your willingness to experiment with new medical techniques. Harvey Fiddick is a patient suffering from a severe injury that could cripple him if not treated correctly. I'm convinced your blood transfusion technique could help him. What is it you really want? To save him, or to prove your point? Fair question. I want nothing but to save my patient, Dr. Reed. Especially since I know Mr. Fiddick's story. Tell me Mr. Fiddick's story. Our first diagnosis was compromised because Mr. Fiddick lied to us about the real origin of his injury. He first claimed it was an accident. But why would he hide such crucial information from us? Because he is a proud father, ashamed of putting his children at risk because of his own negligence. Tessék. This personal involvement could also appear to be a lack of impartiality. You must know that a good surgeon must remain neutral. I agree. But that does not excuse Dr. Ackroyd's behavior. A man who did not even take time to converse with his patient. Do you think keeping his distance was a mistake? All I know is that I'm taking care of human beings with desires, hopes and fears. Not some biological machine comprised of blood, bones and flesh. Na, végül is kikérdeztük. Szerintem mindenről. Na várjunk, kikérdezzük még itt is. Well, it has always been an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. Jaj, elbamboltam, azt nem tudtam. Na. Do you need help with anything in particular? Well, yes, maybe. I'm waiting for a batch of products I ordered for my personal research, yet my supplier seems to have vanished. Do you want me to play the errand boy for you? Oh no, Dr. Reed. But if you went personally to his shop, what with your reputation and all, he wouldn't dare to refuse the products I need. I see. Well, give me the address, for I may pass by if I have time. Okay, investigation. New citizen investigation available press. Igen. Mondom, ja, rosszat nyomok. Na, új elérhető. Jaj, elnyomtam. Igen. Őt így valamennyire ismerjük. Ő általa. De itt volt valami. Dyson meg őket. Tom Watts. Jó. Goodbye, Dr. Strickland. Szerintem most mindent megkérdezünk tőle, hogy állunk. Igen. Ott van egy jó kis beteg, őt még megkérdezzük. Good evening, sir. I'm Dr. Reed. May I help you? I don't know if a third opinion is needed. Your colleagues are already arguing about my condition. I see. Would you mind telling me more about your situation? I'm Harvey Fiddick. All I want is to get me bloody arm fixed properly. Na, tudunk-e valami kicsi kardi personal? I feel quality about your... Tell me about your injury, Harvey. Why do you feel so guilty about it? My wife died because of me.
Meghalt a felesége miatta. Everything because I've been careless enough to hurt myself. What an arsehole. Új. Még egy personal. You can't hold yourself responsible for your injury, Mr. Fiddick. Unless you tried to hurt yourself. Of course I didn't hurt myself. But I can't work until my arm is fixed. My children need to eat, Doctor. How could your job be responsible for your wife's death? I was working a double. She went out to bring me a hot meal and got caught in a German bomb raid. About the death of your... Tell me more about the death of your wife, Harvey. 1915. I was in the army. Building workshops for the Royal Flying Corps. Helen was happy I wasn't sent to the front. What happened? The Germans sent Zeppelins to bomb the construction site, but they missed their target. My wife was bringing my dinner when the bomb was... Nem Abraham Lincoln idejében van, elcsesztem. De az a lényeg, hogy hát a felesége úgy halt meg, hogy németek zeppelineket hoztak és lebombázták. How are your children after losing their mother? They were smaller then. The only good thing about this is my Helen didn't bring them with her that night. Addig falatozok. I'm sorry for your loss. So many died during the bombings. I served in France and witnessed the carnage there. I would like to say that she didn't suffer. Truth is, I have no idea. I just know that I'm all that me kids have. Poor little bleeders. Are you satisfied with your treatment here? Well, it's clear that I've chosen a bad time to be injured. Forgive my ignorance, but you seem overwhelmed by cases of the flu. I won't lie to you about it. I'm afraid we are. Are you sure you don't want to operate yourself, Dr. Reed? I have the feeling you're very capable. And your colleagues seem to think so too. In other circumstances, you would be right. But for now, I don't think I can take on the responsibility. My apologies. Erre mi a helyzet? Ugye kútnyom. Megkérdezek tőle. Can I help in any way? I'm all right. Considering the state of this place, I should consider myself lucky, I guess. Personálban mindent kikérdeztünk. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. Kis XP-k. Őt okés. Ő is megvan. Na itt vannak az, hogy őket, kettőjüket nem ismerjük. Na, kikérdezzük elsőre ezt a hölgyet. Good evening, madam. Can I help you? It's my son who needs you, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? Na, I've heard much of your talents as a physician. Nem tudunk semmit se kérdezni még. Még? What do you think of your reception here? Any complaints? I have had the uttermost reservations about this hospital since we arrived. But we had no other choice, considering the state of emergency. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff were not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. De azokat muszáj megkérdezni. Na, tell me about your arrival. Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. No. What gave you such a bad first Hogy érkezett? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Miss Hawkins, seems to have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed to secure a bed for my son despite the epidemic. It was a relief, but it wasn't cheap. She charged you for a bed? Yes, and I paid without question, considering the urgency of the situation. I share your concern, Mrs. Goswick. I don't expect... Oh, át lehet pörgetni. What can you tell me about yourself, Mrs. Goswick? Not much to say.
Just take care of my Mortimer and I'll cover all... Are you really that rich? Most of the patients here are of a more humble origin, if I may say so. Yes, thanks to my husband. May he rest in peace. Velünk I can kapcsolatban cover any segítek, needed medical mert expenses. nekem is nehéz volt, de majd kívülről egy jó időpontban stalkolni kell. Aha. May I ask if you have an occupation, Mrs. Goswick? I'm a teacher by profession. I teach young women who are more ambitious about their futures than their families. Tanár is, minden. Ilyet? Nincs több. Mindenki van kérdezve, ő ki van maxolva. Goodbye, Mrs. Goswick. Őt mindjárt kikérdezem ezt az úri embert, mert a beteget itt nem kérdeztem ki még teljesen. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about my operation? Personalban nincsen. És hogy itt volt, hogy beszél magáról. I'm just a regular guy waiting to get his arm fixed, so I can return to work and to my family. I was more curious about what you were doing before being hospitalized. I'm a carpenter, and a good one too. But that means I need both arms to feed my family, Dr. Reed. Yeah. Tell me about the doctors who are arguing about your case. Strickland and Aykroyd. They both want the best for me, but there's a lot of pride there. Doctors are no different from carpenters, it seems. What do you mean? I often had professional arguments with rivals on a building site. Difference is I disagreed about wooden nails, not flesh and bones. Goodbye for now, Mr. Ay, Fiddick. kikérdeztem mindent. Megint ráköszönök. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Mindent. Personalban. Mindent itt is. Goodbye for now, Mr. Fiddick. I'll see you later. Jó, igazából minél tartunk? 2. Szerintem úgy döntöttem, hogy most egyelőre itt abba hagyjuk ennek a részét, ennek a játéknak. Most kicsit már kicsit most még nem olyan izgalmas rész van, aztán telik vele az idő. Úgyhogy lehet a mai nap folytatódik majd ez a játék, Vampyr. Úgyhogy egyelőre most arra gondoltam, hogy itt most befejezzük. És addig kapcsolok ide kis zenét. Na, úgyhogy biztos lesz ez folytatva. Úgyhogy efelől ne aggódjon senki, úgyhogy de nagyon beleértem magam minden, tetszik is, úgyhogy ez biztos lesz folytatva. Csak most mindenkinek kell egy kis pihenni, most nekem egyelőre ez a majdnem 3 órás stream, az most pont elég volt. Úgyhogy következőnek is meg lesz ejtve. Lehet leghamarabb, akár lehet holnapi nappal már meg lesz ejtve. Ha nem, akkor a keddi napon. Mert akkor jövök haza éjszakából. Aztán alszok egy kicsit, és akkor utána mehet a stream. Hát sok idő, de most nem akartam már belesűríteni még most egyelőre egy kezdetnek elég ez szerintem. Úgyhogy szerintem most egyelőre elég. Úgyhogy mindenkinek jó éjszakát kívánok, aztán találkozunk a legközelebbiekben. Már beszélni se tudok. Úgyhogy na, jó szakát mindenkinek.